Kezdődik a Happy Day, a Hit Radio napi hitéleti válogatása. Hallhatóvá tesszük a halhatatlant. Happy Day! Oh, happy day. Itt vallás, megvallás. Mondjuk ki közösen Isten igéjét most a Hit Rádióban. Mondjátok velem együtt, hogy hiszem, hogy a szellemem az Úrnak a szövét nekem. Ő gyújtja meg bennem a világosságot, a fényt az evangélium által, hogy Krisztus arcán megismerjem Istennek a dicsőségét. Mert hiszem, hogy a názáreti Jézus az Istennek a fia, a királyok királya, az uraknak az ura, alfa és az omega, aki halott volt, de él, és az ő kezébe van a halálnak és a pokolnak a kulcsa. És hiszem, hogy teljhatalommal rendelkezik, és minden tér meghajol neki, és minden nyelv vallja, hogy Jézus Úr az Atya Isten dicsősége. Hiszem, hogy Jézus Krisztus tegnap, ma és mindörökké ugyanaz. És hiszem, hogy az eljövendő királyságnak ő a királya, és az ő uralma alá kerül az egész föld, és ő szabadítja meg a földet Istennek minden ellenségétől, és a legutolsó ellenségétől, és a haláltól. És hiszem, hogy Jézus Krisztus a föltámadása által legyőzte a pokolt, a halált, a sötétségnek minden erejét, és ő benne jelent meg minden ember számára az élet. És aki hisz ő benne, az által ment a halálból az életre. Én hiszek ő benne, és ezért hiszem azt, hogy örök életem van, és Isten felírta a nevemet az életnek a könyvébe. Áldom, magasztalom őt, dicsérem őt, testemmel, lelkemmel, szellememmel, minden képességemmel, most és mindörökké, a Jézus nevében. Amen. Amen. 8. fejezet. Akkor felelt a suki Bildád, és mondta: meddig szólasz még eféléket, és lesz a te szádnak beszéde sebes szél? Elforgatja-é Isten az ítéletet, avagy a mindenható elforgatja-é az igazságot? Ha a te fiaid vétkeztek ellene, úgy az ő gonoszságuk miatt vetette el őket. De ha te az Istent buzgón keresed, és a mindenhatóhoz bocsánatért könyörögsz, ha tiszta és becsületes vagy, akkor legott felserken éretted, és békességessé teszi a te igazságodnak hajlékát. És ha előbbi állapotod szegényes volt, ezutáni állapotod boldog lesz nagyon. Mert kérdezd meg csak az előtti nemzedéket, és készülj csak fel az ő atyáikról való tudakozódásra. Mert mi csak tegnapiak vagyunk, és semmit nem tudunk, mert a mi napjaink csak árnyéke földön. Nem tanítanak-é meg azok téged, nem mondják-é meg néked, és nem beszélik-é meg szívük szerint neked. Felnövekedik-é a káka mocsár nélkül, felnyúlik-é a sás víz nélkül. Még gyenge korában, ha fel nem szakasztják is, minden fűnél előbb elszárad. Ilyenek az ösvényeik mindazoknak, akik Istenről elfeledkeznek, és a képmutatónak reménysége is elvész. Mivel szétfoszol bizakodása, és bizodalma olyan lesz, mint a pókháló, házára támaszkodik, és nem áll meg, kapaszkodik belé, és nem marad meg. Bőnedvességű ez a napfényen is, és ágazata túlnő a kertjén. Gyökerei átfonódnak a kőhalmon, átfúródnak a sziklarétegen, ám ha kiírtják helyéről, megtagadja ez őt, nem láttalak. Íme ez az ő pályájának öröme, és más hajt ki a porból. Íme az Isten nem veti meg az ártatlant, de a gonoszoknak sem ad előmenetelt. Még betölti szádat nevetéssel, és ajkaidat vigassággal. Gyűlölőit szégyenbe öltöznek, és a gonoszok sátora megsemmisül. 9. fejezet. Felelt pedig Jób, és mondta: igaz, jól tudom, hogy így van. Hogyan is lehetne igaz a halandó ember Istennél? Ha perelni akarna ő vele, 1000 közül egy sem felelhetne meg néki. Bölcs szívű és hatalmas erejű, kiszegülhetne ellene, hogy épségben maradjon.
aki hegyeket mozdít tova, hogy észre sem veszik, és megfordítja őket haragjában, aki kirengeti helyéből a földet úgy, hogy oszlopai megrepedeznek, aki szól a napnak, és az fel nem kél, és bepecsételi a csillagokat, aki egymaga feszítette ki az egeket, és a tenger hullámain tapos, aki teremtette a göncölszekeret, a kaszás csillagot és a fiastyúkot, és a délnek titkos tárait, aki nagy dolgokat cselekszik megfoghatatlanul, és csudákat megszámlálhatatlanul. Íme elvonul mellettem, de nem látom. Átmegy előttem, de nem veszem észre. Íme, ha elragad valamit, ki akadályozza meg? Ki mondhatja néki, mit cselekszel? Ha az Isten el nem fordítja az ő haragját, alatta meghajolnak Ráháb cinkosai is. Hogyan felelhetnék hát én meg ő néki, és lelhetnék vele szemben szavakat? Aki, ha szinte igazam volna, sem felelhetnék néki, kegyelemért könyörögnék ítélő bírámhoz. Ha segítségül hívnám és felelne is nékem, mégsem hinném, hogy szavamat fülébe vevé. Aki forgószélben rohan meg engem, és ok nélkül megsokasítja sebeimet. Nem hagyna még lélegzetet se vennem, hanem keserűséggel lakatna jól. Ha erőre kerülne a dolog, íme ő igen erős, és ha ítéletre, kitűz neki én nékem napot. Ha igaznak mondanám magamat, a szájam kárhoztatna engem, ha ártatlannak, bűnössé tenne engemet. Ártatlan vagyok, nem törődöm lelkemmel, utálom az életemet, mindegy ez. Azért azt mondom, elveszítő ártatlant és gonoszt. Ha ostorával hirtelen megöl, neveti a bűntelenek megpróbáltatását, a föld a gonosz kezébe adatik, aki az ő bíráinak arcát elfedezi. Nem így van? Kicsoda hát ő? Napjaim gyorsabbak voltak a kengyelfutónál. Elfutottak, nem láttak semmi jót. Ellebbentek, mint a gyorsan járó hajók, miként zsákmányára csap a keselyű. Ha azt mondom, nosza elfelejtem panaszomat, felhagyok haragoskodásommal, és vidám leszek. Megborzadok az én mindenféle fájdalmamtól. Tudom, hogy nem találsz bűntelennek engem. Rossz ember vagyok én. Minek fárasszam hát magamat hiába? Ha hóvízzel mosakodom is meg, ha szappannal mosom is meg kezeimet, akkor is a posványba mártanál engem, és az én ruháim is utálnának engem. Mert nem ember ő, mint én, hogy neki megfelelhetnék, és együtt pörbe állanánk. Nincs is közöttünk igazlátó, aki kezét közbevethesse kettőnk között. Venné csak el rólam az ő veszélyét, és az ő rettentésével ne rettentene engem, akkor szólanék, és nem félnék tőle, mert nem így vagyok én magammal. 10. fejezet. Lelkemből utálom az életemet, megeresztem felőle panaszomat, szólok az én lelkem keserűségében. Azt mondom az Istennek, ne kárhoztass engem, add tudtomra, miért perelsz velem. Jó-e az néked, hogy nyomorgatsz, hogy megutálod kezednek munkáját, és a gonoszok tanácsát támogatod? Testi szemeid vannak néked, és úgy látsz te, amint halandó lát. Mint a halandónak napjai, olyanoké a te napjaid, avagy a te éveid, mint az embernek napjai, hogy az én álnokságomról tudakozol, és az én vétkem után kutatsz? Jól tudod te azt, hogy én nem vagyok gonosz, még sincs, aki kezedből kiszabadítson. Kezeit formáltak engem, és készítettek engem egészen körös körül, és mégis megrontasz engem. Emlékezzél, kérlek, hogy mint valami agyagedényt úgy készítettél engem, és ismét porrá tennél engem. Nem úgy öntöttél engem, mint a tejet, és mint a sajtot megoltottál engem. Bőrrel és hússal ruháztál fel engem, csontokkal és inakkal befedeztél engem, életet és kegyelmet szerzettél számomra, és a te gondviselésed őrizte az én lelkemet. De ezeket elrejtetted a te szívedben, és tudom, hogy ezt tökélted el magadban. Ha vétkezem, mindjárt észreveszed rajtam, és bűnöm alól nem mentesz föl engem. Ha istentelen vagyok, jaj nékem, ha igaz vagyok, sem emelem föl fejemet eltelve gyalázattal, de tekints nyomorúságomra. Ha pedig felemelkednék az, mint oroszlán kergetnél engem, és ismét csudafájdalmakat bocsátanál reám, megújítanád a te bizonyságaidat ellenem, megöregbítenéd a te bosszúállásodat rajtam, váltakozó és állandó sereg volna ellenem. Miért is hoztál ki engem anyámnak méhéből? Vaj, ha meghaltam volna, és szem nem látott volna engem. Lettem volna, mintha nem is voltam volna. Anyámnak méhéből sírba vittek volna.
hiszen kevés napom van még. Szűnjék meg, forduljon el tőlem, hadd viduljak fel egy kevéssé, mielőtt oda megyek, honnét nem térhetek vissza, a sötétségnek és a halál árnyékának földjébe, az éjféli homálynak földjébe, amely olyan, mint a halál árnyékának sűrű sötétsége, hol nincs rend, és a világosság olyan, mint a sűrű sötétség. 11. fejezet. Felelt a Naamából való Cófár, és mondta: a sok beszédre ne legyené felelet, avagy a csácsogó embernek legyené igaza. Fecsegéseid elnémítják az embereket, és csúfolódol is, és ne legyen, aki megszégyenítsen. Azt mondod, értelmes az én beszédem, tiszta vagyok a te szemeid előtt. De vaj, ha szólalna meg maga az Isten, és nyitná meg ajkait te ellened, és jelentené meg néked a bölcsességnek titkait, hogy kétszerte többet ér az okoskodásnál, és tudnád meg, hogy az Isten még el is engedett néked a te bűneidből. Az Isten mélységét elérhetedé, avagy a mindenhatónak tökéletességére eljuthatszé. Magasabb az égnél, mit teszel tehát? Mélyebb az alvilágnál, hogy ismerheted meg? Hosszabb annak mértéke a földnél, és szélesebb a tengernél. Ha megtapos, elzár és ítéletet tart, ki akadályozhatja meg? Mert ő jól ismeri a család embereket, látja az álnokságot, még ha nem is figyelmez is arra. És értelmessé teheti a bolond embert is, és emberré szülheti a vadszamár csikóját is. Ha te szívedet felkészítenéd, és kezedet felé terjesztenéd, ha a hamisságot, amely a te kezedben van, távol tartanád magadtól, és nem lakoznék a te hajlékodban gonoszság, akkor a te arcodat fölemelhetnéd szégyen nélkül, erős lennél és nem félnél, sőt, a nyomorúságról is elfeledkeznél, és mint lefutott vizekről, úgy emlékeznél arról. Ragyogóbban kelne időd a déli fénynél, és az éjféli sötétség is olyan lenne, mint a kora reggel. Akkor bíznál, mert volna reménységed, és ha széttekintenél, biztonságban aludnál. Ha lefeküdnél, senki föl nem rettentene, sőt, sokan hízelegnének néked. De a gonoszok szemei elepednek, menedékük eltűnik előlük, és reménységük a lélek kilehellése. Oh, happy day! Következik Németh Sándor napi üzenete. A démonok rendkívül veszélyes, alattomos, kártékony szellemi lények. Nézzük meg röviden az eredetüket, mert az eredetüket, ha látjuk a tevékenységüket és a természetüket jobban megismerjük, és a határozottabb lesz az ellenállás a gonosz szellemekkel szemben. Sokféle elképzelés van a démonoknak az eredetével kapcsolatosan. Van, akik azt mondják, hogy nem sokan, hogy az Ádám előtti fajtól származnak, de erre semmiféle bibliai bizonyíték nincsen, semmiféle olyan tradíció nincs a judaizmusban, amely ezt alá tudná ezt támasztani. Ez egy feltételezés. A legvalószínűbb a következő, és nézzük meg a Bibliátban az 1 Mózes 6-ot, bár az időnk nagyon megy, de az 1 Mózes 6 az egy kulcsfontosságú ige, rész vagy fejezet, nem csak a Bibliában, hanem az emberiségnek a ős történetében is. Azt olvassuk a 6. fejezetben, hogy mindjárt olvasom az első verszaktól. Lőm pedig, hogy az emberek sokasodni kezdtek a föld színén, és leányaik születtek. Látták az Isten fiai az emberek leányait, hogy szépek azok, és vettek maguknak feleségeket, mint azok közül, kiket megkedvelnek vala. És mondja az Úr, ne maradjon az én szellemem örökké az emberben, mivel hogy ő test, legyen az ő életének ideje 120 esztendő. Óriások voltak a földön abban az időben. Sőt, még azután is, amikor az Istennek a fiai bementek az emberek leányaihoz, és azok gyermekeket szültek nekik. Ezek a ma hatalmasok, kik elejétől fogva híres, nevezetes emberek voltak.
Még a 11. verszakot is felolvasom. A föld pedig romlott volt Isten előtt. Megtelt a föld erőszakossággal. Tekintett azért Isten a földre. Íme meg volt romolva, mert minden pest megrontotta az ő útját a földön. Tehát ez a történet, amivel kapcsolatosan szeretném megvilágítani a démonoknak az eredetét. Az észak-afrikai egyházakban kanonizált könyveknek fogadják el a jubileumi könyvet is, és az Énok könyvet is. Ezekben részletesebben van leírva a rossznak az eredete, rossznak a származása. Persze a rossznak az eredete a Lucifernek a lázadása, angyali világ lázadása, valamint a mostani világkorszakban az Ádám bűnbeesése, és van egy harmadik esemény, az 1 Mózes 6-ban, amivel szintén a rossznak a hatalma és az ereje a földön megerősödött, és a mai napig tartó hatással, befolyással bír erre a világkorszakra is. Ugye itt azt mondja Isten igéje, hogy Istennek a fiai lejöttek a földre, megláttak, kiválasztottak maguknak hölgyeket, ezekkel összeházasodtak, és ezekből a házasságokból óriások születtek, az óriásokból nefilimek születtek, és ez több generáción keresztül ismétlődött, mert a leereszkedése az angyaloknak Járed korszakában történt, Járed pedig Énoknak az apja volt, ezért kapta Énok apja ezt a nevet, hogy Járed, ami annyit jelent, hogy leereszkedés. 200 angyal ereszkedett le a hagyomány szerint Hermon hegyére, és ebből kapta a nevet, tiltott hely, ahol föllázadtak Isten ellen, és elhatározták, hogy gyermeket fognak nemzeni, megkívánták a házasságot. Itt csak jegyezem meg, hogy a házasság annyira vonzó volt számukra, hogy ugye angyalok nem rendelkeztek házassági intézménnyel, ezt nem kapták meg, és látták, hogy milyen nagyszerű dolog házasnak lenni, gyermekeket nemzeni, hogy milyen csodálatos lény egy férfi és egy nő, amikor összeházasodik, és reprodukálhatja magát, és gyermeke születik, családot alapít. Hát az angyalok ezt megkívánták, ők is szerettek volna családot alapítani, de nekik ez tilos volt. Ez egy megint más történet, hogy az angyalok hogy tudnak ilyen módon beavatkozni, ez a jövőre vonatkozóan is nagyon fontos feltételezés, hogy az angyalok nem démonok. A démonoknak nincs testük, ezért a testbe költöznek, és a testet, emberi testet elsősorban használják föl, hogy a romlott vágyait kiéljék. Ezzel szemben az angyalok képesek megtestesülni. Tehát materializálódnak, ezt úgy szokták mondani, hogy emberi testet vesznek föl magukra. Például, amikor Ábrahámnak a Mamré tölgyesében megjelentek az Úr angyalai, akkor az eredeti szöveg azt mondja ezekről az angyalokról, hogy is, ami azt jelenti, hogy férfi. És látjuk, hogy étkezett Ábrahámmal együtt, és alig lehet megkülönböztetni, de Ábrahám fölismerte, mert látjuk a egymással való beszélgetésben, hogy azonnal fölismerte, hogy a Mesiás és 2 angyal jött el hozzájuk, de az Ószövetségben találunk több olyan történetet, hogy nem ismerték föl az angyalokat, mert föl tudják venni az embernek a testét, és minden testi funkciót be tudnak tölteni, ha fölveszik. Tehát étkezés, ivás mellett minden más funkcióra is képesek, legalábbis ezt bizonyítja az 1 Mózes 6. Nos, ezekből a házasságokból, ami természetellenes házasság, szeretném hangsúlyozni, hibrid lények születtek. Félig angyal, félig ember. Ezek a hibrid lények több mint a Földön, Járedtől egészen az özönvízig, több mint 1000 esztendő telt el a Földön. Sokan keresztények azt képzelik, hogy néhány év alatt történt ez meg, de ez nem így van. Tessék kiszámolni, Járedtől egészen az özönvíznek az időpontjáig több mint 1000 esztendő, tehát több generáció született,
és ezzel megegyeznek a tradíciók, hogy több ilyen úgymond óriás vagy nefilim generáció született. Hatalmas nagy természeti emberek voltak. Ugye ezzel kapcsolatosan a népeknek a mitológiájában mind vannak feljegyzések, főleg a görögben, stb., de ebben most nem menjünk be. Nyilvánvalóan, hogy ezek nem a teljes igazságot tartalmaznak, de az őskorról marad valami, a civilizációnak valami emléke, és ezt őrizték. Sőt, itt van egy rövid utalás arra, hogy minden testet megrontottak. Ami azt jelenti, hogy nem csak az emberi testben történt genetikai romlás, hanem az állatoknak és a madaraknak a testébe is. Egyébként értelmetlen lett volna, hogy miért kellett az állatoknak és a madaraknak elpusztulni. És ezzel kapcsolatosan is vannak olyan tradíciók, amely egyértelművé teszik, hogy nem csupán ember és angyal között történt hibridáció, hanem ezek a félig angyal, félig ember és állatok között is történtek hibridációk. Például csak gondoljatok a kentauroknak a mitológiájára, meg a különböző szörnyeknek a mitológiájára. Ezekről arról van, hogy nagyon erőszakosak voltak, gyűlölték az embereket, az egész emberiséget megfertőzték, és igazából ugye a Noéról van megjegyezve, hogy istenfélő tökéletes ember volt, de az a tökéletesség, amit használ a Biblia, az a hibátlanságra vonatkozik. Tehát nem azt jelenti, hogy erkölcsileg teljesen tökéletes volt, hanem ugyanezt a kifejezést használja a vörös üszőre is, ami szintén hibátlanságot jelent, tehát genetikailag hibátlan volt Noé. Tehát nem fertőződött meg ebben a hibridációnak a világméretű folyamatába. És nyilván a családjára is ez az igazság. És ezért Isten kiválasztotta Noét. Nos, akkor hogy jönnek ide a démonok? Úgy jönnek ide a démonok, hogy az Énok könyve, Jubileumok könyve szerint is az Isten arról rendelkezett, hogy amiután elpusztította ezeket a lényeket, majd jött a vízözön, utána arról rendelkezett, hogy a fél ember, fél angyaloknak a szellemei maradjanak itt egy része a Földnek az atmoszférájába, és az ítélet napig nem hagyhatják el az atmoszférájukat, a Földnek az atmoszféráját, és az a feladatuk, hogy az Isten ellen lázadó embereket támadják, gyötörjék, és ez a földi életükben a lázadó embereknek az ítélete. Sátán részéről is, és az Isten részéről is. Sőt, ha emlékeztek rá arra az egyik verszakra, vízözön után, Ábrahám után, találkozunk Ábrahám korában óriásokkal? Igen, találkozunk óriásokkal. Óriások földjéről beszél. Mit gondoltok, miért voltak megijedve, bemajrézva a kémek, akik elmentek az ígéret földjére, hogy megtanulmányozzák, és jelentést adjanak Mózesnek az ígéret földjéről? Ezek megnézték, ha 12-ből 10 remegve jött vissza, és azt mondta Mózesnek, hogy lehetetlen, hogy ezt a földet mi elfoglaljuk, mert olyan óriások, az eredeti azt tartalmazza, magyarban úgy van, hogy szálas emberek, de az eredeti azt tartalmazza, hogy nefilimek laknak a földön, és olyan vagyunk a szemükbe, mint a sáskák. Meg voltak rémülve, hogy ilyen figurákkal kell nekünk háborúznunk, ezeket kell legyőznünk. Káleb és Józsué mondta, hogy le fogjuk győzni az óriásokat. Dicsőség Istennek. Miért fogjuk legyőzni az óriásokat? Mert az Úr velünk, kicsoda ellenünk. A többi kém pedig félelmet keltett Izrael fiaiba, azok elkezdtek jajgatni, előre már látták, hogy el fognak pusztulni, és azt mondta Isten nekik, hogy ennyire sírtok, ennyire panaszkodtok, ennyire akartok menekülni, akkor tudjátok mit? A pusztában lesz a sírotok, de nem fogtok bemenni az ígéret földjére. Nem fogjátok megtapasztalni Istennek az ellátását, jólétét, áldásait, javait. Miért? Mert féltek az ellenségtől.
Mert azt hiszitek, hogy aki veletek van, az kisebb, mint aki ellenetek van. Pedig azt mondja az igazság, hogy nagyobb az, aki benned van, mint aki ellened van. Van egy régi magyar mondás, hogy a gyáva népnek nincs hazája. De ez tényleg így volt, hogy a 10 gyáva kémnek nem lett hazája. Hazátlanul a pusztában haltak meg, de Józsuénak és Kálebnak Isten megengedte, hogy bemenjenek az ígéret földjére, mert hittek abban, hogy mivel az Isten velünk van, ezért az ellenségnek az erői fölött győzelmet fogunk aratni, hatalmat fogunk gyakorolni fölöttük, mert az Isten az ellenségeinket a kezünkbe adja, és győzni fogunk. Amen. Nos, az Énok könyve szerint, tehát ez egy tradíció, amely eléggé hiteles, amit hosszú ideig a judaizmus is tartott, a modern judaizmus nem foglalkozik a démonokkal, ugyanúgy materializálódott, mint a kereszténység, tehát azt állítják, hogy ezeket a gonosz szellemeket Isten az angyalokat Tartaruszba küldte, megkötözte őket, a sötétségnek a láncaival megkötözte, és ezeknek a hibrid lényeknek a szellemeit, miután a testük elpusztult, ezeknek a szellemeinek egy részét itt hagyta a földnek a felszínén, hogy az ítélet napig gyötörjék az embereket. És abba pusztulásba taszítsák az embereket, ha nem térnek meg, amit Isten elhatározott a démonokkal kapcsolatos. Hangos könyv. Válogatás a karizmatikus klasszikus irodalom legjavából. Hangos könyv. Smith Wigglesworth, a tűzben edzett hit. Kiadta a Patmos Records 2022-ben. Fordította Pászti Éva. Petnek, aki imájával és bátorításával végig sokat segített, már akkor is, mikor ez a könyv még egy álom volt csupán. Köszönetnyilvánítás. Köszönetet mondok annak a 2 személynek, akik Wigglesworth tanításainak elmélyült tanulmányozásával lehetővé tették, hogy ez a könyv olyan színvonalú legyen, amilyen nélkülük nem lehetett volna. Glenn Gore-nak, aki Wigglesworth tanításai után kutatva sok-sok órát töltött magazinok átlapozásával, ezek között voltak még 1907-ből származó kiadványok is. Majd átnézte az általam eredetileg kiválasztott előadásszövegeket, hogy elkerüljük a könyvformában már megjelent szövegek újrakiadását. Ő segített a végső szöveggyűjteményből kiszűrni a Wigglesworth által többször is használt példákat. Mary Kay Gluntnak, aki nem kis feladatra vállalkozott, a prédikációkat tartalmazó régi szövegoldalakat beszkennelte és számítógépre vitte. Korrektúrázta, átszerkesztette, majd floppy lemezekre tette, hogy e könyv számára használhatókká váljanak. Ilyen eljárásokról természetesen Wigglesworth idejében még csak nem is hallottak. Végül köszönet illeti Bess Feidát, a Servant Publications kiadóját, aki egy gyűjtemény összeállítását javasolta. Pedig nem is tudta, hogy éppen egy ilyen könyv létrehozásán gondolkodom. Az ő szikrája lobbantotta fel a tüzet. Előszó. Donald Guy az eredeti pünkösd megtestesítője. Smith Wigglesworth ma már legenda. Megkönnyebbülés számomra, hogy jelen feladatom nem több, mint néhány személyes emlék felelevenítése. Wigglesworth nagy tisztelője, Stanley H. Frodsham már megírta a többit az Egyre növekvő hit című pünkösdi bestsellerében, amelyet a legendás prédikátor által rendelkezésre bocsátott történetek alapján készített el. Mivel gyermekkorában nem adatott meg neki, hogy képezhesse magát, ez a vízvezeték szerelőből lett prédikátor a Biblián kívül nem sok mindent olvasott életében. Mégis olyan természetes adottságai voltak, amelyek Isten úriemberévé tették. Mindig jól öltözött, és nagyon vigyázott magára.
Így érvelt kényelmes utazásai szokásai mellett a bölcsességbeszédével. Isten szolgáját kímélem. Gondoskodása megtérült, hiszen ez a fáradhatatlan utazó csaknem 88 évet élt. Első emlékeim Wigglesworthről magától értetődően távoliak. Távol áll egy emelvényen. Mindig egyedülállóan viselkedett a pódiumon. Prédikálás közben gyakran hosszú, nyakatekert mondatokba bonyolódott. Aztán a hallgatóság megrökönyödését azzal oldotta föl, hogy angyalok módjára nyelveken szólt, amit aztán mindig meg is magyarázott. Ez mind része volt az istentiszteletnek. Mindenki mondhat, amit akar. Tény az, hogy néhány igen figyelemre méltó kijelentés is elhangzott a szájából. A prédikátor talán maga sem értette igazán saját szavainak teljes teológiai mélységét és éleslátását. Wigglesworth minden túlzás nélkül az eredeti pünkösd megtestesítője. Kedvenc és majdnem egyedüli témája a hit volt. Lehetett bármi a választott igerész. Mindig tudtuk, hova fog kiukadni. Nem csoda, hogy hamarosan a hit apostolaként kezdték emlegetni. A legenda terjedésével tömegek kezdtek özönleni gyógyító összejöveteleire, különösen külföldön. Prédikátori pályafutása elején Wigglesworth gyakran durva módszereket alkalmazott. Jól megtermett ember volt, aki nem volt tudatában saját testi erejének. A rák és más betegségek szent dühkitörést okoztak nála. Gyakran föl s aláfuttatta az embereket a padsorok között, sőt, még az utcán is, hogy hitüket megcselekedjék. Lendületes kézrátétele fizikailag is megadta a kezdősebességet a gyógyulni vágyónak. Mindezzel együtt Wigglesworth mélységesen őszinte ember volt. Első személyes találkozásunkra akkor került sor, amikor összejövetel sorozatot tartott gyülekezetünkben, és nálunk edinburghi otthonunkban szállt meg. A Scotland Streeten álló parókián folyamatosan szállásoltunk el látogatókat. De ez a hírneves prédikátor valósággal lenyűgözte a legműveltebb embereket is. Feleségemmel együtt elbűvölő személyiségnek találtuk. Önzetlen, udvarias, bőkezű ember volt, aki Isten jelenlétének zamatával töltötte meg házunkat. Nem láttunk csodát, de a lelkünket gazdagon megáldotta Istennek ez a szolgája. Később komoly fizikai fájdalmak kezdték gyötörni vesekövei miatt. Nem volt hajlandó orvosi segítséget igénybe venni, mert ezt tartotta a hit cselekedetének, ezért tovább prédikált. Bár ruháját nem egyszer vér áztatta. Bátorsága mindenkit felbuzdított. A kövek végül Isten dicsőségére eltávoztak a testéből. Sose fogom elfelejteni azt az estét a londoni Sion College-ban, amikor Wigglesworth felmutatta a gyülekezet előtt azt az éles szélű, visszataszító valamiket tartalmazó üveget. A megpróbáltatások szemmel láthatólag megtörték. Mindnyájan mélyen együtt éreztünk vele. Ettől kezdve új szelídség hatotta át, amikor a betegekért imádkozott. Az egyik legkedveltebb személyes emlékem egy prestoni húsvéti összejövetelhez kötődik. A nagypénteki istentisztelet után elnézést kértem, hogy távoznom kell, mert egy másik gyülekezetben kell prédikálnom. Ő élesen tiltakozott távozásom miatt, de kicsivel később olyan alázattal mentegetőzött és kért bocsánatot, hogy teljesen megindult a szívem. A Smith-Wigglesworth-szel való személyes kapcsolatom csúcspontját az a 3 húsvéti konferencia jelentette Prestonban, amelyeken ő volt a főszónok. Többen azt várták, hogy a híres prédikátor magától értetődően uralni fogja a pódiumot, és nagyon meglepődtek, mivel éppen ellenkezőleg történt. Nagy teret biztosított kollégáinak a szolgálatra, és olyan simán ment minden, mint kés a vajban. Könyörtelenül lereagált bármiféle visszaélést a szellemi ajándékokkal.
mindenfajta lelkiismeret furdalás nélkül bárkit felszólított, hogy üljön le, és maradjon csendben, ha nem a szellemben volt. És tőle, Smith Wigglesworth-től ezt mindenki el is fogadta. Miután a telet egyedül csak Istennel töltötte Bradfordi otthonában, a hit apostola húsvétkor friss olajjal felkenve érkezett hozzánk. Azok voltak az utolsó korai típusú pünkösdi összejövetelek, amelyekről a következő generációk mit sem tudnak. Wigglesworth halálával a pünkösdi mozgalomnak egy korszaka lezárult. Nem is képzeltem, hogy ott leszek vele, mikor meghal. Mégis így történt. Amikor egy régi barátja, Wilfred Richardson az 1947-es szörnyű havazás következtében meghalt, Wigglesworth ragaszkodott ahhoz, hogy részt vehessen a márciusban Wakefieldben tartandó temetésen. A kápolna meredek lépcsői talán túl nagy megerőltetést jelentettek a szívének abban a kemény hidegben. A sekrestjében barátságosan pattogó tűz mellett gyűltünk össze. Mi alatt a halottas menetre vártunk, megkérdeztem barátomat, hogy nem fázik-e. Sőt, melegen van, válaszolta Wigglesworth. Ezek voltak utolsó szavai. Néhányat zihált, aztán kész. Elment. Se killódás, se fájdalom. Fantasztikus hazamenetel volt. Csendben a padlóra helyeztük, és megcsókoltuk nemes homlokát. Veje, James Salter áthozta Alice Wigglesworth Saltert a megdöbbent gyülekezetből. Néhány nappal később, egy napsütötte tavaszi délutánon temettük el az öreg harcost Bradfordban. Joseph Smith-t, az Elim Biblia iskola akkori dékánját kértem föl, hogy szóljon néhány szót. Ő így szónokolt. Temetésen azt szokás mondani, hogy az illető elment. Ebben az esetben viszont helyesebb lenne úgy fogalmazni, megérkezett. Wigglesworth testvér nem hétköznapi ember volt. Különleges személy, akit az Istenbe vetett hite tett azzá. Ezek a találó szavak jól összefoglalták e világhírű evangélista jellemét. Minden hibája ellenére Smith Wigglesworth Isten embere volt. Oh, happy day! Best of Hit Radio. Válogatás spirituális műsorainkból. Best of Hit Radio. Folytatódik a Hitköznapok, a Hit Radio interaktív világnézeti műsora. Ez itt a Hitköznapok, a mikrofonnál Fekete Ritát halljátok, és nagy szeretettel köszöntöm itt a stúdióban Borbély Józsefet, a Hitgyülekezete lelkészét. Szerbusz! Szerbusz, köszöntöm a kedves hallgatókat! Mai témánk pedig az örökkévaló értékek, mely cselekedetek hordoznak magukban örökkévaló értéket. Feltettünk egy ilyen kérdést a közösségi médiában, és érkezett rá egy-két érdekes válasz, úgyhogy ezzel kezdeném, hogy mit jelent az embereknek úgymond az örökkévaló cselekedet, mi értékes. Valaki azt írja, hogy Isten igéjének, azaz által való nevelésnek, szeretettel való kommunikációnak, ennek van értéke. Többen írják, hogy a családnak, az igazmondásnak, a hitnek, kapcsolatok, család, gyereknevelés, belső szellemi értékek és a Rolex órának, szabadságnak, kegyelemnek, szeretetnek, testileg az egészségnek van még értéke, illetve írták, hogy a Szentírásnak. Mikkel tudsz te egyetérteni így előjáróban? A Rolex órával, nem csak viccelek. Nem, ugye készültem erre, ugye mondtátok, hogy mi lesz a téma, készültem rá, és a Bibliában egyértelmű válasz van adva erre vonatkozóan, hogy fel is olvasnám azt, hogy minek van örök értéke, mi az, ami megmarad. Ami elmúlik, az nem lehet örök érték, ami elmúlik, aminek vége lesz, az csak relatíve érték, időszakos érték, de mi az, ami megmarad, és erre a Korintus levél 13. részében a 13. verszak válaszol, azt mondja, most azért megmarad hát a hit, a remény, a szeretet, ez a három.
ezek közül pedig a legnagyobb a szeretet. Azaz, ami megmaradandó, valóságos, igazán örök értékén megmarad, az 3 dolgot említ a Biblia, a hit, a remény, meg a szeretet. És ez egy nagyon, mindenkit foglalkoztat ez a kérdés, és ha normális, és nem világnak a gyermeke pusztán, hanem tényleg Istentől elhívott. Akit Isten hív, az nagyon jól tudja, hogy az örökké valóság, az egy valóságos aspektus az életnek, és azzal, hogy az ember meghal, az nincsen vége a létezésének, és nem a semmi következik, és a semmiből jöttünk a semmibe, hanem hogy honnan jöttünk, azt nem tudjuk pontosan megmondani, nem is akarok ebbe most belemenni, de biztos, hogy tervben már voltunk Istennél, már a világ alapjának a felrakása előtt már eldöntötte, hogy mi leszünk, és fogunk élni, és elhív bennünket, ezt mondja a Biblia. De ez nem korona, hanem allergia. Szóval de viszont hogy hova megyünk, és hogy örökké fogunk létezni, ez nem kérdés. A Bibliában ez egy alapvetés, hogy az ember nem múlik el, nem lesz vége. És emiatt akik az Istentől elhívott emberek, és bennük van az örökké valóságnak a perspektívája. Mert aki nem Istentől elhívott, abban ilyen nincsen. Ez a fajta perspektíva, vagy valami hamis módon próbálja ezt a kérdést megválaszolni, de alapvetően, akiben benne van, azt érdekli, hogy mi az, ami meg fog maradni. És például a 90-es Zsoltárban a Mózes egyértelműen beszél erről, Istennek a nagy ember, úgy is mondja, hogy Mózesnek, az Isten emberének az imádsága. És akkor ugye abban a Zsoltárban, esetleg olvasok is belőle, ha lehet, már minden lehetne nyilván, 90-es Zsoltárban azt mondja, hogy úgy kezdi a Zsoltárt, hogy Uram, te voltál nekünk hajlékunk nemzedékről nemzedékre, mindenekelőtt te hegyek lettek, és föld és világ formáltaték, öröktől fogva mindörökké te vagy Isten, azaz beszél a vagyokról, aki mindig is volt, van és eljövendő, mindig is lesz. És aztán mondja, hogy és elkezdi mondani, hogy a nemzedékek jönnek-mennek, visszatéríted a halandot a porba, ezt mondta, térjetek vissza embernek a fiai, mert 1000 esztendő annyi élted, mint a tegnapi nap, amely elmúlt, mint egy óriási idő éjjel. És akkor mondja, hogy az ember olyan, hogy reggel virágzik és sarjad, estére elherad és megszárad. Azaz beszél az embernek a mulandóságáról, a generációknak a mulandóságáról, és arról, hogy Isten közben állandó. És ez egész fájdalmat, ami ebben benne van, mert van ebben fájdalom. Ki meg is mondja, hogy miért van ez, hogy a bűneink miatt emésztettünk meg, azt mondja a Biblia, azaz az eredendő bűn miatt bejött az emberek életébe a halál, és a halálnak az uralma alá vettetett az emberiség, és emiatt van ez az elmúlás, ami itt a földi létből való kimenetel, de utána mondja, hogy elmúlik minden mi napunk a te buszolásod miatt, és utána mondja, hogy mi esztendeink napjai 70 esztendő, vagy ha feljebb 80 esztendő, nagyobb részük nyomorúság és fáradtság, amely gyorsan tovább tűnik, mintha repülnék. Hát én azt gondoltam régen, hogy a depressziós lett a Mózes, de most már látom, hogy nem. Ahogy telik az idő, én is látom, hogy egyszerűen elképesztő tempóban megy az idő, és generációk jönnek. Múltkor még én is gyerek voltam, most már gyerekeim vannak, és a gyerekeimnek is gyerekei vannak. És döbbenetes látni, hogy úgy tűnik el, úgy mennek el az évtizedek, minthogyha repülnének. És emiatt van az emberben hogy fejezzem ki ezt, én keresztényként örök életem van, és bízok az Úrnak a kegyelmében, és az örök élet perspektívájából nézve ez nem olyan fájdalmas. De azért mégis van benne fájdalom. Igen. És ezt nem szabad tagadni. Mózes is beszélt erről, és ugye mondja, ki tudhatja a te haragodnak erejét, és akkor utána mondja a 12. verszakban, hogy taníts minket úgy számlálni napjainkat, hogy bölcs szívhez jussunk. Azaz azt kéri az Istentől a nagy Mózes, hogy aki 40 nap és 40 éjjel étlen és szomjan ott volt Isten jelenlétében, és nem halt éhen és nem halt szomjan, azaz bekerült az örökkévalónak a jelenlétébe, örökkévalóság egy picikét, őt körbevette ott 40 nap, 40 éjjel. Ez az ember imádkozva azt kéri a mindenhatótól, az örökkévalótól, hogy adja meg neki, hogy úgy tudja a napjait leélni, hogy ez ne hiába menjen el, hanem adjon Isten neki bölcsességet.
És utána ugye kéri, hogy jöjjön vissza az Úr minél hamarabb, hogy tér vissza, Uram, meddig késel, könyörülj a szolgáidon, és akkor utána mondja, hogy jó reggel, korán reggel elégíts meg minket a te kegyelmeddel, hogy örvendezzünk és vigadjunk minden mi időnkben, azaz kéri az Istennek a jelenlétét a napjaira, már korán reggelre, hogy jó reggel, korán reggel már érintse meg az Úr, mert tudta jól, hogyha az Isten megérinti, akkor az örökkévalóság érinti meg. Az örökkévaló érinti meg. És akkor az embert itt a földi életében megérinti az Istennek a jelenléte, akkor az örökkévalóság fogja őt megérinteni. Az, aki nem múlik el, akiben nincs változásnak az árnyéka sem. Aki öröktől fogva ugyanaz. És az is lesz mindig. És aki, ha bejön az ember életébe, akkor az örökkévalóság jön be az életébe. Ezt úgy fejezi ki az új szövetség, hogy akiben benne van a fiú, abban van az élet. Akiben nincsen meg a fiú, abban nincsen élet. Nincs ebben az Istennek az élete. És Isten élete olyan, ami nem múlik el, hanem megmarad örökre. Minden is minket, ami nyomorúságunk napjaihoz képest, esztendőkhöz képest, amelyben gonoszt láttunk, láttassék meg a te műved, a te szolgáidon, dicsőséggel azoknak a fiaink, kér egy generációs áldást kér, áldást magára is, hogy úgy tudjon élni, hogy meglátszódjon, hogy ő kihez tartozik, és kéri ezt az áldást generációs módon a gyerekekre, fiainkra, és akkor utána mondja, amiről akarok beszélni, és legyen az Úrnak, a mi Istennek jókedve mi rajtunk, és a mi kezünknek a munkáját tedd állandóvá nekünk, a mi kezünknek a munkáját tedd állandóvá, azaz azt kéri, hogy úgy tudjon itt a földön munkálkodni, hogy az nem újjon elnyomtalanul, és ne legyen semmivé. És ne felejts el a történelem, ugye döbbenetes, ha belegondolok, hogy én már az ükapámról nem tudok semmit. Igen. És ez sok ember így van vele. Hát igen. Pedig még engem nem is hagy közömbösen, utána nézegettem vajon, hogy honnan származunk, mert milyen. Nem nagyon kutattam, de azért mégis utána érdeklődtem, megkérdeztem a szüleimet, a nagyszüleimet annak idején. De már elfelejtődtek. Ezek az embereknek már nincsen emlékezete itt a földön, és hogy mit csináltak, annak sincsen nagyon. Még a nagyszülőket tudom. Őről tudok, azt is tudom, mit tettek, hogyan éltek, nagyjából elmesélték, de egyébként az emberek nyomtalanul eltűnnek a földről. És Mózes azt kéri, hogy adja meg az Isten, hogy úgy tudjon élni, hogy ne tűjjön el nyomtalanul. Azt gondolom, Mózesnek ezt megadta Isten. És ha valaki, hát azt hiszem, hogy ő úgy élt, hogy még most is van hatása, és még mindig itt van a nyoma, a kezemunkának a nyoma, azt gondolom, Mózes örök értéket hozott létre. Ez a véleményem. Most, hogyha már megkérdezted a nézőket, hogy körülbelül mit mondanak értéknek, én is úgy körülbelül átgondoltam, hogy vajon a mostani világ mit mond értéknek. És itt leírtam egy-két dolgot. Például a mostani emberek mit gondolnak? A tehetség például. Azt gondolják, hogy ez az emberi érték. A szépség, a hatalom, művészet, fiatalság, a pénz, a jó munkavégzés, ezekre gondolják az emberek, hogy ezek az értékek. És tudod, mi a döbbenetes? Hogy a Biblia, amikor értékekről beszél, akkor alapvetően nem produktumokról beszél, nem arról beszél, hogy mit csináltunk, hanem a lényeg nem az, hogy mit csináltunk, hanem az, hogy hogyan csináltuk. Ez nagyon érdekes. Mindjárt fel is olvasom a Bibliában ezt ehhez vonatkozó ige részt. Az 1 Korintus 3-ból, és ott nagyon érdekes dolgot mond, és amikor megértettem, én nagyon megnyugodtam, hogy nem kell nekem olyan nagy dolgokat csinálnom, és nem kell híres emberré válnom, nem mintha nagyon akartam volna, csak fiatal koromban akartam, de most már rég lemondtam, hogy híres emberré váljak, nem is akarok, hanem itt megértettem ebből, hogy nem az a kérdés, hogy mennyien látják, hogy tudnak rólam, vagy Guinness rekordot végrehajtottam, vagy nem, hanem inkább itt a Biblia azt mondja, hogy nem az a kérdés, hogy mit csinálsz, hanem azt mondja az ige, hogy ki azonban meglássa, hogy mi módon épít rá. Azaz, itt a Biblia azt mondja, hogy az alapra, a kősziklára nem az a kérdés, hogy mit építesz igazán, hanem hogy hogyan építed rá. Felolvasom ezt az ige részt. Azt mondja az ige ott az 1 Korintus 3-ban, hogy mert Isten munkatársai vagyunk, Isten szántóföldje, Isten épülete vagytok, azaz Istennek a munkatársai vagyunk, ez ilyen együttműködők, szünergész az a kifejezés szerepel, azaz olyan emberek, akik együttműködnek Istennel, és munkatársai, együttműködők, segítői vagyunk Istennek. Döbbenetes, hogy Isten erre bennünket kiválasztott. Isten szántóföldje, és Istennek az épülete vagyunk, és utána mondja,
Az Istennek nekem adott kegyelme szerint, mint bölcs építőmester fundamentumot, alapot vetettem, de más épít rá. Kiki azonban meglássa, hogy mi módon épít rá. Nem azon ér, hogy Kiki meglássa, hogy mit épít rá, hanem hogy hogyan épít rá. Itt akkor meg is állnék. Alapvetően nem fog megmaradni semmi, ami nem a kősziklára épült föl. Azaz, ami a Krisztuson kívül van, az mind el fog múlni. Ami nem a Krisztusban van, ami nem a Krisztusra épült, a kősziklára van fölépítve, az mind olyan ingatag valami, olyan ingatag valóság, amely időszakos. Nem mondom, hogy teljesen értéktelen, mert hiszen vannak időszakos értékek, de örökre nem fog megmaradni. Azaz nem tagadom én a családnak az értékét, meg a gyermekvállalásnak az értékét, sőt, nagyon nagyra becsülöm, sőt azt gondolom, hogy itt a Földön az egyik legnagyobb értelme ennek van, hogy az ember továbbadja az életet, a biológiai életét és lehetőségét annak, hogy az emberek megismerjék a mindenhatót. De időszakos. És a mennyben már nem lesz házasodás, és nem lesz gyermeknemzés és gyermekszülés. A mennyben már olyanok lesz, mint az angyalok, ezt mondta Jézus. Úgyhogy már nem az a kérdés, hogy kinek a felesége. Ugye amikor feltették neki ezt a kérdést. Kinek lesz a hétből a felesége. Úgyhogy vannak időszakos értékek, amit én nem tagadok, és nem is akarom lenézni ezeket, de helyén kell kezelni, időszakos értéke van, korszakos értéke van, és az embereknek vannak élet korszakai, és mindig azt a korszakot érdemes betölteni azzal, ami arra korszakra vonatkozik. De az örök érték, hogy mi marad meg az embernek alapvetően az egész életére vonatkozóan, és mit fog elvinni ebből a világból, az nem vers, nem zenemű, nem valami fajta produktum, egy épület, vagy akármi, hanem az inkább, ahogy mondja, az a Krisztusra épített élet, és ott is az a kérdés, nem az, hogy mit csinált, hanem az, hogy hogyan csinálta. Máté 7-ben beszél a Jézus olyan emberekről, akik azt mondják, nem a te nevedbe tettünk ezt, meg azt, meg nagy dolgokat, csodákat, üztünk el démonokat, és azt mondja, nem ismerlek benneteket, távozatok tőlem gonosztevők. Azaz ezek az emberek csináltak dolgokat, cselekedtek látszólag jó dolgokat, vallási dolgokat, de mégis Jézus nem ismeri őket. Nyilvánvalóan itt valami probléma adott, ha lehetett. Valószínűleg, amit tett, azt nem jól tette. Igen. És ezért itt a Pál azt mondja, hogy ő mint bölcs építőmester alapot vetett, fundamentumot vetett, de hogy ki mit épít rá, illetve hogy ki nem hogy mit, hogy ki hogyan épít rá, azt mindenki maga lássa meg. Azaz alapvetően nem azt mondja, hogy mindenkinek valami nagyon nagy dolgot kell csinálni, és be kell evangélizálni egész Európát, mindenkinek, meg ha nem, akkor alacsony sorsú ember lesz majd a mennyben. Nem, hanem a hogyan a kérdés, és itt utána beszél, hogy mi az, ami érték, és mi az, ami értéktelen. Egy biztos, hogy ami nem az alapon van, az el fog múlni. Annak vége lesz. Az egész földnek vége lesz. Akármilyen szép épületet épített valaki, tervezett, az időszakos érték, nem mondom, hogy nem érték, de el fog tűnni. És a nagy kataklizmák el fogják törölni. A végső kataklizma az lesz, amikor megjelenik a mindenható Isten, és a tekintete elől eltűnik a föld és az ég, és összehajtja az eget, mint a palástot, és kész. És új eget és új földet várunk. Azaz minden, ami nem a kősziklán van, az el fog múlni. Aki a Krisztusban van, az örökké fog élni. Viszont. Ugye ez kicsit az érzésem, hogy egyszerre több dologról is beszélünk. Egyrészt jó, ha rendbe tesszük magunkban azt, hogy amiket cselekszünk, hogy abból mi hogyan profitálhatunk majd az örökkévaló sorsunkban, úgymond, tehát a földi élet után mi mit fogunk profitálni abból, amit ma itt cselekszünk, illetve azt, hogy maga, ahol élünk, a család, vagy a környezet, vagy az országunk, a nemzetünk emlékszik-e majd ránk, amikor ugye elköltöztünk, és hát ez Igen. Az emlékezet olyan, hogy azért a bűnös, gonosz emberekre is emlékeznek itt a világban egy darabig, Igen. Így van. Igen. De ahogy mondod is, ez itt el fog múlni ez a földi Hát mondják az emberek, hogy emlékezetünkbe örökké él, de hát ezek dumák, hát az emlékezetben az ember nem él. Az ember nem majd mindjárt beszélek erről is. Az ember nem emlékezetben él. Az ember vagy él, vagy halott. Van, aki most él, de mégis halott. Mert az élet, a zoé, az igazi élet, ami örökké megvan, az a Krisztusban van. És a Krisztusban jelent meg az élet. Akiben nincsen benne a fiú, abban nincsen élet. Az úgy mondja a másikán, aki hisz én bennem, örök élete van, aki nem hisz, az már pedig már immár elkározott. Azaz már most a kározott állapotában van, és Istentől elszakadt állapotban van. Isten maga az élet,
És az Istentől való elszakadott állapot az azt jelenti, hogy élethiányos valaki. Nem azt jelenti, hogy nem létezik, hanem azt jelenti, hogy nincs benne élet. És ez Istentől való elszakadást jelent, elválasztottságot jelent. Ezért az evangélium hirdetése a legfontosabb dolog, hogy az ember az életet megossza az emberekkel, hogy ami életet kapott, azt megossza. Úgyhogy ezért az időszakos dolgok, amit te mondasz, én nem mondom, hogy ez nem érték, nem ér semmit, ezt nem mondom. Én azt mondom, hogy ennek van időszaki értéke, időszakos értéke, de alapvetően az örök értékek, azok először is csak a Krisztusban lehetnek. Én nem tagadom, hogy valaki nincs a Krisztusban, és mégis földi értékeket létre tud hozni. Természetesen létrehoz földi értékeket. És nem is tagadom ezt, és van, akire föl is nézek, hogy milyen nagy dolgot csinált világi ember létére is. És van rengeteg okos ember, nagyon szorgalmas emberek, nagyon bölcs emberek is vannak a világban, de ha nincsenek a Krisztusban, ezek az értékek egy idő után el fognak múlni. És az, hogy emlékünkben örökké él egy költő, és megmarad a verse, ennek nagyon örülök. Hát, de mi van akkor, hogyha mondjuk egy nemzet el fog tűnni a palettáról az 1000 éves királyságba? Akkor mi lesz a költeményeikkel? Nem fogja senki beszélni, mondjuk, ha nem beszél senki, mondjuk, most ne legyen így, de magyarok nem lennének, de lesznek, hiszem, hogy lesznek magyarok, de akkor mi lesz akkor József Attilánkkal? Akkor eltűnik a verse, ha nem lesz, aki magyarul beszéljen. Nem lesznek róla utcák elnevezve. Így van. És a szobor nem lesz róla, most az valaki van egy szobor, meg van örökítve az emléke, hát ez elég sekélyekély, hogy már hagyd éljek akkor József Attila szavaival, sekélyekély, mert abból a József Attila semmit az égvilágon nem profitál. Tehát a túlvilágon. Így van. Úgyhogy ezért az örök érték, ugye mondja az ige, hogy gyűjtsünk kincseket a mennyekben. Szerezzünk magunknak mennyei erszényeket. Én azt gondolom, a mennyei erszény megszerzése a Krisztusban kezdődik el. Igazából van nekünk most egy csúnya szó, de bankszámlánk a mennyben, ahol olyan kincseket tudunk gyűjteni, amelyeket a moly nem emészt meg, a tolvaj nem lopja el, és a rozsda nem tudja korodálni ezeket. Az erszény örök értéket, olyan értékeket tartalmaz, amelyeket nem lehet elvenni az embertől. Olyan hitbeli cselekedeteket, majd rá fogok erre térni, amelyeket a történelem nem tud amortizálni, hanem megmarad örökre. Örök érték. Úgyhogy itt elkezdi mondani, az első az, hogy csak a Krisztus az alap. Ami azon kívül van, az biztos, hogy időszakos érték csak pusztán, és el fog múlni. Hogy ez most 1 évig tart az érték, vagy 10 évig, vagy 100 év, vagy 2000 évig, azt nem tudom, az attól függ, de alapvetően el fog múlni. Úgyhogy ezért mondja itt az ige, hogy tovább, ez is, hogy mi módon, majd erre visszatérek, mert más fundamentumot senki sem vethet azon kívül, amely vetetett, amely a Jézus Krisztus, ő a kőszikla, ő az alap, ő maga mondta magáról, hogy a szegletkőt, amit az építők megvetettek, az lett a szegletnek a fejébe, az lett az alap. Azaz ő a szegletkő, és ő az, akiben van az embernek örökkévaló élete, és ami ő rá van fölépítve, az mind megmarad. Ez a kőszikla az, ami le fog a mennyből szakadni, és minden birodalmat el fog törölni az útból, de ez a kőszikla Isten országá, és annak a királya örökké megmarad, és aki vele van, az is megmarad örökké. És utána mondja, hogy ha pedig valaki aranyat, ezüstöt, drágakövet, vagy fát, szénát, pozdorját épít erre a fundamentumra, kinek a munkája nyilvánvaló lesz, mert a nap megmutatja, mivel hogy tűzben jelenik meg, és hogy kinek a munkája milyen lett, mi némű legyen, azt a tűz próbálja meg. Ha valakinek a munkája, mert épített, megmarad, jutalmát veszi. Ha valakinek a munkája megég, kárt val. Ő maga azonban megmenekül, de úgy, mint egy tűzön keresztül. Azaz, ha valaki a megtért, és van élő hite, üdvössége van, az betudják neki, és van örök élete, de viszont mi lehet menni a mennyben úgy is, hogy az ember igazából nem visz át más, csak az, hogy kegyelmet kapott és él. De úgy is lehet menni, hogy gazdagon. Ezt a Péter levélben fel fogom olvasni. Mi lehet menni gazdagon a mennybe. Azaz már most gyűjthetünk előtakarékosságot a mennyei erszényekbe, hogy az ember gazdagon tudjon menni Istennek a jelenlétébe. Szóval igazából van a hitünknek egy célja, a lelkünknek az üdvössége. Az, hogy az embernek a természete, lelke, az egész lénye krisztusivá váljon. És itt is azt lehet látni, nem az a kérdés, hogy mit csinálsz, hanem hogy milyen emberré válsz. Az embernek a legnagyobb munkája nem az, amit tesz, hanem hogy közben mivé válik.
Mert mit ér, ha az egész világot megnyeri is, de a lelkében kárt val? És hát látunk ilyeneket bőven. Hogyne. És nagyon nagy tragédiák ezek, amikor látszik, hogy mindenét beleteszi. Most volt ez a polgármester, ez a cigány származású polgármester. És nagyon-nagyon megrázó az eset, és nagyon-nagyon sajnálom. Minden megtett azért, hogy megáldja a települését és az ott levő embereket, és megszervezze, stb. Elképesztő figuráról van szó. És látod egyszerűen, és a beteg volt, tudom, de belerokkant lelkileg, stb. Egyszerűen lehet látni, hogy az ember nem az a kérdés, mit csinál, az a kérdés, hogy mivé válik közben. Ezért mondja, hogy ki hogyan épít rá, ez a kérdés. Mert az ember amit tesz, az beépül a személyiségébe. Amit az ember mond, az visszajön, és terem az életében. Amit cselekszik, az ember életében, az a vetés, az visszajön 60 után az életébe. Igazából az életünknek a legnagyobb műve önmagunk. Most nem akarok egoista módon viselkedni, mert nem is távol legyen, nem is tartom magam annak, szeretek más emberek életébe vetni, de alapvetően nem viszünk el Gyuli házat a mennybe. Nem viszünk el testvéreket, de viszont miközben ezeket cselekesszük, ahogyan tesszük, annak az eredményeképpen az embernek az életébe beépülnek örök értékek, vagy nem épülnek be. És itt 3 dolgot mond, 3 ellenpárról beszél. Beszél az aranyról, és a fáról. Beszél az ezüstről, és beszél a szénáról. Beszél a pozdorjáról, illetve tarlóról, és beszél a drágakőről. És 3 dologról beszél, 3, ami nem marad meg, 3, ami megmarad örökre. Ugye már felolvastam az 1 Korintus 13:13-at, mert igét magyaráz, ott elmondja, hogy mi az, ami megmarad. Arany, ezüst, drágakő. Hit, reménység és a szeretet, ez a 3. És ez magyarázza ezt a 3-at. Az aranynak, hogy mi az arany, mi az ezüst, és mi a drágakő. De hadd mondjam el, hogy a fa, a széna, meg a pozdorja mit jelent a fa. Ugye mindenhol a Bibliában a fa az embert jelképezi. Azaz olyan emberi talentum, olyan emberi képesség, amely alapvetően az embertől jön, és az embernek a képessége, akár intelligencia, akár tudás, ilyenek, ez a fa. Ami fa, az el fog múlni. Tehát ami emberi adottság. Igen, el fog múlni, és ezt nem visszük el magunkkal. És a legnemesebb emberek is, vagy a legnagyobb gondolkodók is igazából, hát úgy mondják, hogy a mesztelenül jött az ember, és úgyis megy el. Egyszerűen nem. És a döbbenetes voltam én is kórházban, amikor kezeltek, és láttam embereket, meg engem is, amikor betoltak a műtőbe, elvettek tőle mindent. Még a gyűrűt is levették az ujjamról. Csak egy zöld lepedővel le voltam takarva, alá kellett írni egy papírt, hogyha baj lenne, akkor vállalom a felelősséget. És az ember akkor elgondolkozik, hogy most akkor hogy jöttem, és hova megyek, most hogy van. Persze bíztam az Úrban, nem tudtam, hogy Isten meg fog védeni, meg imádkoztam, meg mások is imádkoztak értem, de azért az ember ilyenkor elgondolkozik. De mégis megrázó élmény, amikor ki van szolgáltatva. Igen, és leveszik, hogy egy gyűrűt rólam, levezték rólam, mindent levettek, és akkor az ember ott van pőrén, és úgy érzi, hogy teljesen most igazából az ember így jön a világba be. Igen. Ez volt a Happy Day, a Hit Radio napi hitéleti válogatása.